Május 25-én ismét Dog Dancing bajnokság lesz 60-ban, ahol látványos műsorra készülnek az előadók. A Dog Dancing egy egyedülálló sportág, amelyben a négylábú kedvencek táncos, zenés műsort adnak elő gazdáikkal. A műfajnak egyre több követője és rajongója van, Magyarországon 2003 óta rendeznek ilyen versenyeket. A kutya táncoltatás sajátosságairól és az idei program részleteiről Juhász Anikó és Berces Krisztin az Állatbarát című magazinunkban részletesen beszéltek. Ez egy engedelmességi sportból alakult ki az obedienceből, és utána megpróbálták az engedelmességi feladatokat zenére is végrehajtani, utána pedig trükkökkel elkezdték fűszerezni, és utána csináltak koreográfiákat. A kutyatáncra egyébként jóformán bármelyik app képes, de kellő szakértelem és türelem kell a tanulási folyamatokhoz. Az idei Dog Dancing bajnokságra 80-an neveztek be, és nem csak hazánkból, hanem Ausztriából, Szlovákiából, Romániából és Csehországból is érkeznek versenyzők. A legjobb helyezést elérők pedig kvalifikációt szereznek az Európa és világbajnokságra is.